We know that because of his Instagram, the car has Lambo doors before. Why he changed back for the normal one? なんか前インスタグラムで見たんですけど、その前はシザードアだったけど、なんでやめちゃったんですか？壊れた。Yeah. It broke. Yeah. トシです。22歳です。日本の神奈川県に住んでます。スポーツカーが好きで、このトヨタスリカを買いました。Egy kis technikai információ. Itt most lehet, hogy egy picit ugrálni fogunk az időben, mert több kisebb 2-3 perces blokkot vettünk föl egyébként a 2 hét alatt, amelyeket nem igazán tudtuk, hogy mikor, hova fogjuk berakni, úgyhogy most itt lehet, hogy lesznek ilyen időbeli elcsúszások. Többek között ezzel az UDX-es Akihabarás találkozóval kapcsolatban is, ami őszintén szóval az egyetlen olyan dolog volt, amit bebuktunk, nagyon készültünk rá, aztán amikor ott voltunk, akkor nem igazán volt erős a buli, talán majd legközelebb. Csak a szokásos reggelünk. Én kérek elnézést, ez is a reggel. Szóval, hogy sose érünk rá, mindig rohanni kell, és ezért a táplálkozásnak az egyik legegyszerűbb formáját választjuk, ami egyébként itt Japánban alapvetően eléggé megy, ez pedig nem más, mint egy ilyen közértekben, amiből nagyon sok van és nagyon sok éjjel-nappali van. Ezekben megveszik a kajákat, és megeszik a kocsiba, és egyébként ezzel a parkolással kapcsolatban a másik óriási probléma itt, hogy ugye minden nagyon drága, ezt már nagyon sokszor mondtuk, és például itt is van 5 darab parkolóhely, amit a Bolt üzemeltet, de ezek nem fizetősek, és konkrétan az 5 vagy 6 darab parkolóhelyből 3-on legalább alszanak a kocsiban, vagy várakoznak, hogy ne kelljen fizetni, vagy amit mi is csinálunk, hogy úgy foglalják a helyet, hogy esznek, de hogyha szépen átfordulsz, Józsua például itt alszik, 1-jel mögötte is alszik, 2-vel mögötte is alszik, szembe a 2 vészvillogós autóba ott az útszélén. Ott is várakoznak, úgyhogy, és sajnos mi is fogyasztjuk a parkolóhelyet azzal, hogy itt tesszük meg a kaját, de ez nem ritka, mert a másik, a szemét, ami szintén egy világi dolog, hogy a szemetedet vidd haza, ugye szerintem már erről is volt szó. Milyen szem? Lekajáltad magad, hát, elvettem. Ne foglalkozz vele. Nem rossz. Vidd haza a szemetedet, vagy amit itt megvettél és megetted, azt ide visszaviheted. Mutasd meg, hogy mit teszünk. Már nem az összeset, de mondjuk vedd el azt a izét. Hát sushi teszünk általában. Viktornak ez a nagy kedvence. Lazacos történet. Lazacos, sok. Elképesztő, picit belepofázok, bocs. 216 yen. 216 yen. 500 forint. És ezzel nagyon jól lehet lakni. Ez 239 yen. Igen, az mit 600 Tofuba csomagolt sushi a csávon. Tofuban van rizs, és azért szeretem ezt, mert egyrészt rászoktam, másrészt ez a rizs, ez valami elképesztően finom. Nyilván nem egy jázmi rizs, ami otthon van. Nem. És mindent becsomagol a srác, és gozaimasu 10-szer, külön adja át a KP-t, úgyhogy először adja a papírt, óriás hajlongás, és majd bontanod majd nekem. Mit? Ezt ki kell bontanod majd nekem, mert ide akarom locsolni. Csak még ezt hadd mondjam el, hogy is, amúgy például itt a Family Mart az olyan, nem mindegyik ilyen, de hogy be lehet így ülni. Ott van egy külön mondjuk étterem résznek, de mit le tudnak ülni 6-7-en, és akkor ott meg tud enni, amit itt vetném. Mert alapvetően, ugye, erről még talán nem beszéltünk, de TikTokon rengeteg olyan videó terjeng, hogy itt éltem 3 évig, és csak ebből ettem, csak eszem, és tényleg meg lehet csinálni, mert annyira jók ezek nekünk egyébként nem drága susik, amit az itteniek már drágának gondoltam, próbáljunk ki valami új magyarós csoki hülyeséget. Jó. Úgyhogy most ez a helyzet, itt burkol a fiú, és akkor mi várható még? Ugye ma lesz az UDX, nem tudjuk, hogy ez melyik adásba megy, meg mindenféle finomság. Reggeltől estig dolgozunk. Igen. De ezért jöttünk. Elég sok szó volt most már azért itt az Eneosos dolgokról, hogy tényleg Japán első számú olaja, és ez nem kell túlmagyarázni, mert ez tényleg bizonyított tény. Az is egyébként, hogy benzinkút hálózatban is piacvezető, ezt mi is tapasztaltuk, hiszen tényleg úton, útfélen van benzinkút. De legyen egy kis történelem is. Honnan jön az Eneos? Az Ene szó az japánul egyébként az energiát jelenti lerövidítve, a Neos pedig görögül az újat, ennek az összeolvadásából vagy összeolvasásából lett az Eneos,
és a cég több mint 80 országban van jelen, és sokkal több mindent csinál annál, mint amit mi gondolnánk. Tehát gyárt olajakat és mindenféle kenőanyagokat a mezőgazdaságba, mindenféle ipari gépekhez, autó, motor, hajó, gyakorlatilag fel sem tudom sorolni, de minden iparágban jelen vannak, és 2021-ben elnyerték azt a címet itt Japánban, hogy ők a legjobban fejlődő vállalat az energiaiparban, és ők a legtöbb lábon álló, illetve a legtöbb minden bizniszben benne lévő vállalkozás, illetve cégcsoport itt Japánban. Ami viszont nekik a jövőt jelenti, illetve azt gondolják, hogy a jövőt jelenti, az nem más, mint a hidrogén. Ezért is vagyunk egy olyan hidrogén kútnál itt Japánban, Tokión belül, ami láthatjátok, hogy jelenleg be van zárva, hiszen be kell jelentkezni még itt is, ugyanis hiába gondoljuk azt per pillanat, akárha csak a Toyota fejlesztéseire gondolok, vagy láthatóan az Eneos fejlesztéseire gondolok, hogy ez a hidrogén villámgyorsan megoldás tud majd lenni a problémáinkra, de sajnos jelenleg úgy tűnik, hogy azért még erre várni kell. Hogy hol tartanak most? 47 darab ilyen hidrogénkút van az országban, ebből 30 itt Tokióban vagy Tokió környékén. Az számomra igen meglepő, hogy ez alapvetően egy mindenki által használható kút, hogyha munkaidőben jössz ide, akkor nyilván nyitva van, és a hidrogén autódat meg tudod tölteni. Ha jól tudom, nálunk Budapesten ebből egy darab kút van, az is egy zárt helyen. Egyszer volt szerencsénk tesztelni Jánossal egy Toyotát, ami már hidrogénhajtású volt, és azt ott 3 alkalmazott segítségével sikerült megtölteni. Mert hogy mi a problémája ennek a hidrogénnek? Az, hogy baromi nagy nyomáson kell egy nagyon kis tartályba belerakni, és nem annyira szeretik ezt még kiengedni a kezükből. Tehát a tankolás az még annyira nem megoldott. Itt már sokkal jobban megoldott ebben az országban, látva, hogy mennyi kút van. Tehát itt már élhető lenne, de azért látjátok, hogy tehát nem rohangálnak az emberek még hidrogénautókkal. Azt mondják, hogy első körben egyébként a tömegközlekedés egy részébe fog ez majd bejönni, és nyilván nagyon próbálnák az egyik legnagyobb környezetszennyező sztorit, ugye a transportot, a nagyhajókat kiváltani, akár ezzel a módszerrel. Úgyhogy ez számít az Eneosnak a jövőképnek ez a hidrogén sztori. Nagyon bízom benne, hogy amikor legközelebb jövünk, akkor már még fejlettebb lesz, hiszen azért mindenki számára fontos a környezetvédelem, és hiába energiacégről beszélgetünk, és az alapot, a basicet, azt még mindig azért az olaj és a olajszármazékok adják. Tök jó látni azt, hogy ők is a jövőben már más formátumban tekintenek, és keresik azokat a megoldásokat, sőt nagyon-nagyon sok dollár, meg ilyen milliárdot fordítanak, meg forgatnak abba bele, hogy kiaknázzák a jövő lehetőségeit, úgyhogy ennyit az Eneosról, és mi folytatjuk a túránkat. Csatornánk partnere az Unibet Magyarország. Ha játék és internet, irány a Játéknet. A műsort támogatta a Rédei és Pál ügyvédi iroda, a cég jogszakértője. Hedo, az út, ami összeköt. Látogatószámlálás, látogatóanalitika, 98% feletti pontosság nagyvállalati referenciákkal az Xperiontól. Érkezünk az UDX-be. Ezt kellett mondanom. Ki tette oda azt a logót alulra? Ki tette ide ezt a telefon? Ki volt ez a Szentség? Valaki befaragott egy Almera hűtőrácsot egy Szilviának az alsó légbőmlőjére. Luigi, már csak Ferrari. Fekete gumi, beneolvadni fekete beton. Ez a fehér gumi, azt kiáltja, igenis, itt vagyok, kelli más. Üdvözlök mindenkit, itt vagyunk az UDX-ben, ami egyébként egy parkolóház, és menő autóvadászaton vagyunk per pill, és az első áldozatunkat ki is szúrtuk itt az első szinten. Egyébként nagyon cuki, mert be van rakva 2 darab felni, Work CR Kiwami felni a hátsó ülésre. Most ez vagy dizájnelem, vagy ezt az autót használják úgy, ahogy kell, és ez fel van gumizva. Remélem, hogy a második, mert egyébként ki van pakolva a belseje. A kidörgő, ahogy kell. Mellékesen egyébként ez egy Nissan Silvia, azon belül is egy S13. Az, hogy milyen motor van benne, sajnos nem tudjuk. És a belpiacon ezt hívják a 180 SX-nek, ugyanis, amint látjátok, és a korábbi epizódban, aki odafigyelt, ez egy kupéforma, és nem bukólámpás. Úgyhogy, de gyönyörű építés. Én ilyen felnit egyébként még életemben nem láttam, ami 2 részes. Úgy néz ki a közepen, mint egy Work CR Kiwami, de hogy egyébként 2 részes.
Úgyhogy ez vagy egyedi, vagy valami kopi, vagy én nem tudok valamit, és készült ilyen is. Iszonyat igényes egyébként az autó, legutolsó hézag is patent, ahogy kell. Menjünk tovább és keresünk többet. Ugrottunk 2 generációt, ugyanis ez egy S15. Jó kis enkei felnikkel. Kár, hogy amúgy nincs nyitva a motortér, így csak így ki lehetne nyitva, hogy a random rá járókelők ide jöhessenek és megnézhessék. Ez is szép, egy sokkal diszkrétebb építés az előzőhöz képest, de úgy áll, ahogy kell. Patent. De ez nem volt még fölvéve akkor, amikor az előbb kiakadtam rajta. Ja, jó. Akkor most ki akarok még egyszer. Ugyanis ez egy első ránézésre egy ilyen Nissan Almera vagy X-Trailnek a hűtőrácsa van beforogva alulra. Tehát ezt így nem tudom értelmezni, hogy ez ki szerint... Tehát ki volt az, aki erre ránézett és azt mondta, hogy ez jó lesz. Tudom, hogy ízlésre nem illik vitatkozni, csak egyébként az autónak a többi része az meg jó ízléssel van összerakva, tehát ezt így nem. Olyan, mint hogyha azt így egy másik ember tette volna oda, és nem az, aki az autót megcsinálta. Ne érdekes felni, matrica, vagy gumi. Nagyon, nagyon baba ez is. Ez is egy S15-ös, ugyanolyan, mint a fehér. Jól kinéző kidörgőkkel. Ráadásul kétoldali. Az a helyzet, hogy ezek már annyira ilyen belpiacos bodykitek meg toldatok, hogy egyszerűen nem ismerem föl őket, hogy ez most K-Sport, vagy Blitz, vagy HKS. Halványan a fosfingom sincs, úgyhogy emiatt elnézést kérek, hogy erre nem tudok információt szolgáltatni. De minden eset egyébként jól néz ki, ezt a kis hűtőrácsot leszámítva. Na gyere velem, Viktor, egyáltalán nem tudom, ezt melyik részbe rakjuk még bele, de lehet, hogy a Tosisnak a végére van egy ilyen visszavágásunk, mert hogy elhoztak bennünket egy olyan találkozóra, ami az útszélén zajlik, tehát ahogy már mondtam, az igazi Tokyo Drift az így van, hogy nagyon ritkán vannak akkora találkozók, amik egybe vannak, és egy parkolóházban vagy valahol, ciao guys, valahol lehet őket megtalálni. Eljöttünk egy titkos helyre, ahol szép kilátás van a Rainbow Bridge-re, ami azért nagyon fontos számukra, mert hogy ott is játszódott CGI-ban a Fast and Furious, és akkor itt összejönnek a haverok. Volt itt új Civic Type-R, láttam már Toyota Cressidát szétültetve, és itt van egy nagy kedvencem, egy Evo 9-es, amivel már a harmadik kört teljesíti a tulaj, az utcán teszem hozzá. Túl gyorsan nem megy, de az állest azt szétropogtatja, és egymást forgatják. Láthatóan, kicsit közelebb érkezve, carbon splitter, rendkívül fontos carbon oldalsó splitter is van, és hát abból, ahogy közlekedett vele a csávó, meg amilyen hanggal megérkezett, ugye nyilván ALS van benne és minden egyéb, úgyhogy föl van fújva mindenhova. A cég neve ez a Voltex Racing Suzuka, aki építette a kocsit. Gyönyörű egyébként, nagyon, nagyon vadul néz ki. Plusz légbeömlők a hűtés kedvére, teljes motorháztető egyébként karbon szintén, és azon is ki van vágva az összes olyan lehetőség, ahol még lehet hűteni a motort, de a fékektől is oldalt ki van vágva. Természetesen elképesztő mennyiségű szélesítés van rajta. Nagyon durva. És látszik, hogy újkorában szegény autó fehér volt, és minden szélesítést megcsináltak rajta feketéből. Okosba semi-slick, mert hát azért csak tapadjon már, nem? És az elmaradhatatlan kályhacső, valamint a még jobban elmaradhatatlan 3 és 400 km/h között rendkívül komoly leszorító erőt képző szárny. Ahhoz képest, hogy 390 lóerő, és hogy néz ki kívülről, mint ami helyből fel akar szállni, belül eléggé széria maradt a kocsi. Ezt a gyerek törpekormányt egyáltalán nem értem, de egyre több autóban látom itt Japánban, tehát valószínűleg ez nekik valami becsípődés, hogy ilyen törpekormányt kell használni. A középső plusz óracsoport pedig természetesen azokat az extra értékeket mutatja, turbonyomást, olajhőmérsékletet és minden egyéb olyan extrát, ami ahhoz kell, hogy az ember egy ilyen picit tuningolt motort ne verjen szét, hogyha valami nem jó értéket mutat, akkor nyilván azonnal meg kell állni. Egyébként a tulajtól megtudtam, hogy ez a 6. autója, amit a mai napon vásárolt, és elkezdte sorolni,
Az első R35 Liberty Valknál picit megakadtam lelkileg, utána mondta, hogy van neki stok R35-je is természetesen, meg még felsorolt másik pár autót, úgyhogy mondtam neki, hogy nem lesz a barátom, de megpróbáljuk vele megszervezni, hogy kipróbáljuk a Liberty Valkot. Azt mondta, hogy terhes a felesége, ez nem sokat segít. A másik, amit mondott, hogy 29 éves, és mondtam, hogy 29 évesen ilyen autód van, és akkor kezdte el elmagyarázni, nem van neki 6. Úgyhogy mondtam, hogy utálom. Ennyi. Egész szimplán. Vagy csak rohadt irigy vagyok. Na mindegy. Támogatónk a sportruházat és a küzdősportok szakértője a BP Fight. ProGame Goldex Kft. Professzionális élelmiszeripari megoldások. Ha játék és internet, irány a Játéknet. Látogatószámlálás, látogató analitika, 98% feletti pontosság nagyvállalati referenciákkal az Xperion-tól. A sebesség támogatója a Bex Csapágy webáruháza. Azt hiszem éjfél van, de lehet, hogy már fél egy is. Viktorral már napok óta itt vagyunk, és elkezdjük feldolgozni azokat az ismerősöket, akiket egyébként Instagramon ismertünk meg az elmúlt hónapokban, amikor készültünk itt a japán túrára, és elkezdtünk összeszedni olyan srácokat, akik hajlandóak megmutatni a kocsijukat, beültetnek engem is néha, vagy akár Viktort, vagy majd később talán Somát is, és megmutatják azt, hogy mi nekik az autózás. A mai vendégünk egyébként Toshi lesz, ennek a Toyota Celica-nak a tulajdonosa, amely nagyon hasonlít a Fast and Furious autók egyikére, méghozzá az első részből. Toshi egyébként megmutatta nekem kamerán kívül, hogy megvan a fotó, a gyorsulásos találkozón van egy pontosan ugyanilyen. Nem véletlen, azért a japán srácokat maga a Fast and Furious sorozat, és azon belül egyébként nyilván a Tokyo Drift is, de maga az egész sorozat nagyon-nagyon inspirálja. Imádják a filmeket, majd ki fog derülni, hogy valószínűleg Toshi is, hiszen meg fog szólalni a mai műsorunkban maga a kocsi tulajdonosa. Először is átadnám neki a szót, aztán amikor majd ő elmondta a mondókáját, akkor megmondom én, mit gondolok a kocsiról. I used to be like that way back then. I was way back then. I had bricks back then. I'm on the hip in case the ops pull up. My homie Tommy always had the hook up. You do it. Me what you want, don't ever call me a sidekick. Know what I want, girl, I'm tryna make you my chick. Hey, you excuse me, please don't confuse me. Put in my cup, I keep it pussy. I used to be like that way back then. I was way back then. I had bricks back then. I'm on the hip in case the ops pull up. My homie Tommy always had the hook up.ジャンルのスポーツコンパクトに憧れて、アンダーネオンが似合う車ってなんだろうって考えた時にこのトヨタのセリカが似合うなと思って、だいたいほぼ全部改造して、このバンパーとサイドバンパーとリアバンパー、あともともとこの色は黒で、それをオールペンでレッドにして、内装も全部。The engine is the same. Engine is the same. As the engine is the same. As the suspension, because we saw it's much lower. Yeah. He changed that. Okay. 高校生の時からアルバイトをしてお金貯めてました。前は走ったりとか好きだったんですけど、今はもうあんまりしなくなっちゃいました。もう本当車の改造が好きだから今乗りたいっていう。車が好きなので、なんか走るよりもただ乗ってるだけが楽しいです。ドライブが楽しいです。Is he has some plans to upgrade the car, or he wants to keep it like this? もう今年中に降りる予定で、もう売り手も決まっちゃってるんで、もうこれでラストです。And if he sell it, what was the next one? What will be the next one? コルベット。Yeah. コルベット。 Corvette. From Shibuya. Yeah. This is his dream car. 夢の車。夢の車。Yes. Which edition? C8. The new one. We know that here in Japan, owning a car and using a car is very expensive. How they managing that it's a young age like him? 楽しく仕事をすることです。
sok érdekes infót elmondott, és nagyon tetszik azt, hogy ennyire fiatalon már ennyire szeretik az autózást, és ahogy elmondta, a gimnázium éveiben ő mellékállásokat vállalt, nem is egyet azért, hogy összegyűjthesse azt a pénzt, ami ennek az autónak a megvásárlásához szükséges. Tudom, hogy ez nem egy őrült csapásmérő. Tudom, hogy nincs olyan állapotban ebben a pillanatban, amitől olyan übermódon neki mennénk a falnak, de azt gondolom, hogy egy 23 éves srác szintjén, főleg ebben a gazdasági helyzetben, és itt Japánban, ez igenis óriási nagy dolog, hogy ilyennel jár, és ugye azt is hallhattuk, hogy van terv, hiszen el akarja adni, és egy olyan kocsit szeretne venni, amit félek, hogy jelenleg még a DJ állásával nem fog tudni megvenni, bár egyébként nem keres rosszul, nem akarok konkrét számokat mondani, de elmondta, hogy azért ez a DJ-skedés, ez nem olyan rossz biznisz itt. Egyébként nagyon sok DJ van a városban, meg egész Japánban, akik mind imádják az autózást. Van nagyon sok olyan menő DJ, akinek több Bossozokú autója is van a Lamborghinik mellett. Szóval jó irányt választott Toshi, és én elhiszem, hogy meg lesz neki a C8, de visszatérve a Toyotára, én azt gondolom, hogy tök jó ez a kocsi, és a maga nemében azt képviseli, és ezt beszélgettem Viktorral is idefele jövet, azt képviseli, amit Toshinak 23 évesen ebben a japán kultúrában képviselnie kell, és ahol ő most tart. Látszott az arcán, hogy mennyire imádja a Fast and Furious filmeket, amiket mi Európában részben akár lehet, hogy kinevetünk, bár én is nagyon szeretem a sorozatot. Igaz, hogy a 5.-6. rész után már elment egy mesefilm irányába, de tényleg az első 2 rész az még az autókról is szólt, vagy főleg az autókról szólt, és ahogy ő is elmondta, imádják ezek a srácok itt ezeket a kocsikat. Aztán azt is elmondta, hogy a 3. része, hogy pontosan egyre több embertől halljuk, az nem igazán segít azon, hogy a japánok megszeressék a sztorit, meg egyébként hát csak nagyon kis részben valóság az, meg igaz az Tokióról, amit a Tokyo Drift sugall. Ezért is akartuk megmutatni az alapot, a basicet. És nagyon bízom benne, hogy az elkövetkezendő adásokban majd ennél sokkal-sokkal komolyabb embereket és sokkal-sokkal komolyabb autókat is meg fogunk ismerni. Félre ne értsétek, nem nézem le egy pillanatig se, sőt, imádom, hogy rászánja az estéjét, meg az éjszakáját arra, hogy eljöjjön velünk, mutogassa, autókázzon, beszéljen, és aztán majd innen hajnali 2:30 még elmenjen, és egy szettet lejátszon valamilyen bárban, Shibujában, ahol egyébként meghívott bennünket, de mondtam, hogy nekem 6-kor parkpermit kell forgatni, úgyhogy ez most kimarad. Úgyhogy tök menő az este, imádom, és nagyon vicces, az elejét akartam külön megmutatni, mert előbb Viktor is lerúgta a splittert, hogy ez nagyon mozog. Ez nyilván azért van, mert nagyon sok ültetett autónál látjuk itt Japánban, hogy annyira alacsonyan vannak, hogy simán szétverik a kocsi alját, és nyilván ez is annak az eredménye, hogy Toshi használja ezt a kocsit minden nap, és valószínűleg leugratott vele egy pár helyről, vagy túl alacsonysága miatt nekiugrott pár dolognak. Tök menő a belseje, benne azokkal a kiegészítőkkel, ami ezeket a fiatalokat, meg ezt a kultúrát képviseli, a 87 000 kapcsoló, meg kijelző, a levehető kormány, amit nyilván természetesen az is a Fast and Furious-ből van, hogy fölrakja a tükörre. Úgyhogy ez a kocsi, ez a srác azt képviseli, amit itt most képviselni kell, és ez nem mosolyt, hanem boldogságot csal az arcomra. Iszonyat menő volt őt megismerni, baromi jó estét töltöttünk együtt, úgyhogy én nagyon boldogan zárom a műsort, és nagyon-nagyon köszönöm nektek, hogy ma velünk tartottatok. Lesz garázs a jövő héten is, természetesen, nem biztos, hogy Japánból, de a Japánból is lesz még 1000 adás. Addig is kövessetek bennünket itt is a YouTube-on, aki esetleg még ezt eddig nem tette meg. Kövessetek Instagramon és TikTokon is, hiszen TikTokon nagyon sok extra anyagot töltöttünk már föl, és fogunk még feltölteni Japánnal kapcsolatban, ami mind az autózásról, vagy csak az itteni életről szól. Még egyszer nagyon szépen köszönöm, hogy ma itt voltatok, jövő héten találkozunk. Arigato, sziasztok! A műsort támogatta a Rédei és Pál ügyvédi iroda, a cég jogszakértője. Hedo, az út, ami összeköt. Partnerünk az Alfa Romeo Magyarország. Gumihotel gumiszerelés a Grand Gumi Kft-től.